Itt vagyok, nagyságom! Jön Mariska! Jaj, mit csináltál már megint? Diót daráltam, nagyságom! Ezzel a régi diódarálóval daráltam. A kacsákat is ezzel daráltam. Ne sírjon, nagyságom, asszonyom! Minden rendben! Mariska! Mit testet akarni mondani? Már nem tudom! Ne daráljam ezeket a mogyorúkat! Nagyon szívesen ledarálom, csak ne küldjön el azt, beledarálom az antisúlyom tejájába! Tudom! Nagyságom, jöjj egy kicsit! Borzasztó hóvihar közeleg! Érti a csontjait! Gondoltam! Ez így nagyon finom lesz! Finom lesz ez, nagysága, megtetszik majd látni! Ne sírjon, nagysága! A karácsony mindenhova eljön! Meg a télapó is! Legalábbis nekem a Rozi azt mondta a pityókába, hogy eljön. Tázni akarok! Igen, tessék, itt van. Ezt nem iszom meg! Ezt az antisúlyom teámat! Mondtam az előtt, hogy vagyok urázom, nem? De ez nagyon finom. Hát ezt így megtem, Mariska! Itt minden? Minden! Na milyen ízű? Én mondtam, hogy jó. Jaj, ugye jó volt? Nagyon finom. Jó van. Akkor hozd az antisúlyom teámat. Már is hozom. Azonnal. Már is hozom, nagysága. Jaj, Istenem, ez a migrén meg.